Sokat változott a könnyű szerkezetes technológiával épült házak megítélése az utóbbi években. Egyre több megrendelő dönt úgy, hogy ezzel a megoldással építeti fel családi házát. Belevágtam a könnyű szerkezetes ház építésébe, főleg az számított, hogy gyorsan készen legyen. Alaptól a kulcsátadásig 4 hónap alatt elkészült. Azért is vágtunk bele, mert szerettünk volna egy energiahatékony házat építetni. Ez be is igazolódott 1 év alatt. A fűtés a télen körülbelül 40 000 forintba került, egész szezonra vetítve. Ez egy 93 négyzetméteres ház, 3 szobás, saját elképzelésünk alapján terveztettük, szintén a kivitelezőn keresztül találtunk egy jó tervezőt, mindenben partner volt. Építés alatt is a kivitelező bármilyen kívánságunk, észrevételünk, bármi volt, azt teljesítette, vagy meg tudtuk vele beszélni rugalmasan, hogy milyen legyen az épület, hogy készüljön el. Tudomásom szerint elsőként vágtam bele a csók programba. Ebben segített a kivitelező, banki partnerét ajánlotta, akik nagyon rugalmasak, gyorsak, teljesen korrektől eljártak, bármikor bármi adódott, rugalmasan kezelték, és így is épülhetett fel 4 hónap alatt teljes mértékben a ház kulcsa készen. Nem elhanyagolható kérdés a mai energiaárak mellett, hogy az elkészült ház milyen hő- és hangszigetelési tulajdonságokkal rendelkezik. Tehát 91,41 négyzetméteres házról beszélünk, ami igazából három gyerekem van a csók miatt a legminimálisabb négyzetmétert vállaltuk fel. Könnyű szerkezetben meg igazából azért gondolkoztunk, mert egy ismerősünk ajánlotta, és mi meg is néztük nála, és nagyon megtetszett, ezért döntöttünk mellette. Tehát miért éppen könnyű szerkezet? Azért, mert jó. 93 óta vagyunk jelen a céggel, 2000 óta szakosodtunk rá könnyű szerkezetes, illetve favázas technológiás házak építésére. Azt hiszem ezeken a képeken látható is, hogy mi az alapja ezeknek a házaknak. Ami legnagyobb előnyei az, hogy gyorsan készen van, energiatakarékos és árérték arányba olcsóbb, mint más házaknak a bekerülési költsége. A CSOK programba tavaly indultunk el, és hát eddig már egy tucat háznak az elkészítésénél tartunk. Tehát a házak építése könnyen átment ezen a CSOK programon, dinamikusan és gyorsan tudjuk kivitelezni ezeket a házakat az ügyfeleink megelégedésére. Gyakorlatban egy 4-5 hónapos átadással el tudunk készíteni egy házat. Minden házunk egyedi, tehát külön tervezik a megrendelők igénye és pénztárcája szabhatárt ennek a dolognak. A technológia, ugye egy Németországból átvett technológia, odakint nyugaton meg külföldön ezt nagyobb arányban használják, mint itt Magyarországon, de ott is az előnye az, ami itt nálunk, hogy gyorsan készen van, és ugye az energia takarékosságra, az energia hatékonyságra tudatosan figyelnek. A kivitelezés tervezéstől a kulcsátadásig vállaljuk, gyakorlatilag a megrendelőnek csak költözni kell, igény szerint még a bútorozást is megcsináljuk. Egyre többen választják a könnyű szerkezetes házakat új, energiatakarékos otthonuknak. Tavaly kezdtük el körülbelül ősszel valamikor, október-november. Én most arra emlékszek, hogy nekünk már decemberben szerződésünk volt, olyan december közepe körül. Tehát ez nagyon gyors szerintem, de ahogy ez így fölmerült,
nem tudom, rá egy hónapra, másfél hónapra, onnantól már volt szerződésem, onnan már nagyon gyorsan haladt az egész végül is. Hát maga az építkezést azt áprilisba kezdték el. A CSOK programon keresztül építettük ezt a házat, a nagysága 90 négyzetméter, és pár hónap alatt igazából, szűk egy év alatt készült el. A papírmunkától kezdve a beköltözésig. Maga az építkezés egy 4 hónap volt. Nagyon gördülékenyen ment, igazából semmi problémám nem volt vele. Tehát mi a Attila Fa BT-nek az alvállalkozói vagyunk, és a Attila Fa BT minket azzal bízott meg, hogy ezeknek a házaknak a hideg meleburkolati munkáit, belső festését, illetve külső hőszigetelő rendszerét kivitelezzük. Tulajdonképpen az alvállalkozásunk, ez a vállalkozásunk a ház alapozását végzi, utána a könnyű szerkezetet a Attila BT kivitelezi, majd utána, amikor átadták a telepet nekünk, akkor mi a beltéri festését, hideg meleburkolati munkáit és illetve a külső hőszigetelő rendszerét. Mi ugye már ismertük a technológiát, előnyeit, hátrányait, van a családban több könnyű szerkezetes ház is, és egyértelműen emellett tettük le a voksunkat, mind az építési ideje, ugye költségben is úgy számoltuk, hogy jobban fog kijönni, mint egy hagyományos, vagy mint egy téglaház. Ház, ugye a hőszigetelési értéke az nagyon jó, 3 rétegű ablakok, illetve hát kőzetgyapot és a hungarocell szigetelés is messze menően kielégíti a kívánalmainkat. Mint említettük, ezeket a könnyű szerkezetes házakat az energiatakarékosság miatt javarészt elektromos fűtéssel szereljük. Ez azért jó, mert hogyha ehhez hozzá kombinálják a napelemes rendszert, gyakorlatilag a házaknak a fűtése, illetve az elektromos fogyasztása nulla szintre ki tud jönni. Építessen, terveztessen, egyszerűen, gyorsan, kedvező költséggel. Attila Faház építő BT.